Több évtizedes álom válik valóra fedett uszoda épül Nyíregyházán. Szabó Tünde sportért felelős államtitkár sajtótájékoztatón jelentette be, hogy TAU-s forrásból 2,4 milliárd forintból a Continental Arena melletti teniszpályák helyén a jövő év végére elkészül egy versenyuszoda. A beruházás 30%-os önrészét az önkormányzat biztosítja. A létesítményt a sportolók mellett a városlakók is használhatják majd. Én is láttam, ugye, mint nyíregyházi sportoló, hogy milyen egy fedett uszoda, ami sátorral van lefedve, vagy egy belvárosi fedett uszoda, amit tudnak használni az iskolások is, tudnak használni a szabadidő sportolók is, és emellett persze a vízilabdások és az úszók is, mint a sportolók. Tehát óriási szerepe van, 50 méteres medence lesz, láttam a terveket, 10 pályás, mellette egy tammedence, ami szintén 25 méteres, és megfelelő ugye a vízmérsége, úgyhogy nagyon örülök annak, hogy végre a minden gyermek tanuljon megúszni program, és megvalósulhat teljes körül, akár példaértékkel az országba. Szintén a belvároshoz közel, a Media Markt és a Penny Market közötti területen nettó 450 millió forintból épül fel a jégcsarnok. Kovács Ferenc elmondta, hogy az NVSC pályára tervezett 3 milliárd forint költségvetésű atlétikai centrummal kapcsolatos munkálatok is elkezdődtek. Rövidesen lesz egy tervezőnk, aki elkészíti a terveket, és szeretnénk ősszel kérni a kivitelezésre és a közbeszerzési pályázatot úgy, hogy ez jövő év végéig kész legyen. Azért is fontos, mert ez azt is jelenti, hogy a stadionból kihozzuk az atlétikát, és a következő lépés, vagy ennek az előkészítése is már megkezdődött, hogy a stadion felújítása, ez egy modern arénarendszerű foci stadiont jelent majd. Arra törekszünk itt is, hogy megőrizzük azt, ami most is van, hogy az a tömegsportnak, utánpótlásnak is egy sportközpontja legyen. Ezért vittünk oda az elmúlt években streetball pályát, szabadidőkondi parkot, strandeplada pályát, felújítottuk a 6 kispályás focit, úgyhogy ezt szeretnénk megőrizni. A sajtótájékoztatón elhangzott, hogy a jelenleg meglévő 13 szabadtéri kondipark mellé újabbak épülnek Nyíregyházán. A 1,5 milliárd forintos állami program keretében 10 létesítményre pályázott a megyeszékhely önkormányzata.